Köszöntöm nézőinket, Önök a Krónikát, a Miskolc Televízió heti hírösszefoglalóját látják, jönnek a részletek. A víziközmű szolgáltatás állami kézbe adásáról döntöttek a csütörtöki rendkívüli közgyűlésen a képviselők. A város önkormányzata a szolgáltatás biztonságát szem előtt tartva csaknem egy éve tárgyalt az integrációról. Ennek eredményeképpen született határozat arról, hogy decemberben aláírják az integrációs szerződést, és átadja az önkormányzat az államnak a MIVISZ 90%-os tulajdonrészét, az ellátási felelősséget és a szolgáltatáshoz kapcsolódó vagyoni elemeket. De 10%-kal továbbra is tulajdonosa marad a vízműnek. Júniusban rendkívüli ülésen tárgyalt a város közgyűlése a víziközmű szolgáltatás jogainak és kötelezettségeinek a magyar államra történő átruházásáról. A közgyűlésen hozott határozat felhatalmazta Verespált Miskolc polgármesterét a szándéknyilatkozat aláírására és az állam képviselőivel a tárgyalások lefolytatására. Csütörtökön a város közgyűlése rendkívüli ülésen határozott arról, hogy decemberben aláírják az integrációs szerződést, amellyel az önkormányzat átadja az ellátási felelősséget és a szolgáltatáshoz kapcsolódó vagyoni elemeket az államnak. Így Miskolcon december 1-től a magyar állam gondoskodik az ivóvízellátásról. Az integrációval az állam ígéretei szerint garantálja a miskolci vízszolgáltatás fenntartható működését és fejlesztését, vállalja a MIVISZ munkavállalóinak foglalkoztatását és a lakosság biztonságos, bükki forrásból származó ivóvízzel való ellátását is. A döntéstől azt várjuk, hogy állami források nyílnak meg, amelyek eddig nem voltak elérhetőek. Az eddig felhalmozódott rekonstrukciós elmaradás, ami nagyon komolyan megterhelte most már a céget, ez lassan, fokozatosan felszámolásra kerülhet majd. A döntésnek kifejezetten gazdasági okai vannak. Simon Gábor frakcióvezető szerint az egész országban a Fidesz tönkretette a víziközmű szektort. Azért, hogy az önkormányzatok ingyen adják át az államnak. Felelős döntést kellett hoznunk, semmiképpen sem veszélyeztethetjük azt, hogy Miskolcon az ivóvízellátás bármilyen akadályokba ütközzön. Ezért a felelős döntés a mai napon rendkívül fájó szívvel, de maga az integráció megszavazása volt. Az integráció megszavazása, ami tulajdonképpen azt jelenti, hogy a MIVISZ Kft.-nek többségi állami tulajdonosa lesz. Az integráció már számos városban megtörtént. A Miskolci önkormányzatnak sikerült elérnie, hogy 10%-ban továbbra is kisebbségi tulajdonos marad, és a törvény szerint javaslatot, indítványt tehet, valamint szavazhat a taggyűlésen. Ez az országban példanélküli, Simon Gábor szerint. Lezárult a Miskolc-Tapolca turisztikai fejlesztése projekt. A beruházás 100%-os támogatással az Unió és az állam hozzájárulásával készült el több mint 600 millió forintból. A parkban sétányokat alakítottak ki, utcabútorokat helyeztek el, növényeket ültettek, kihelyeztek interaktív és digitális táblákat, bronz- és faszobrokat is. A projekt záróünnepségén elhangzott, hogy a fejlesztések hozzájárulnak a terület, ezzel együtt pedig Miskolc turisztikai vonzerejének növeléséhez. A Miskolc-Tapolcai Őspark projekt az 2017-ben indult meg, akkor adta be az önkormányzat a pályázatot, abban az évben tulajdonképpen meg is kötötték a támogatási szerződést. Az Őspark projekt tervei 2020-ra elkészültek, majd az engedélyeztetések után 2021 márciusában a területet átadták a kivitelezőnek. A beruházás ezután a zöldváros kialakítása és az Őspark turisztikai fejlesztése témában indulhatott. Ennek az ősparknak a fejlesztésén keretén belül a csónakázótavat tisztatlanították, illetve a közvetlen környezetében a sétaútvonalakat, az utcabútorokat, a kandelábereket, a közműveket és minden egyéb fejlesztéseket végeztek el. Ennek a projektnek úgymond a zárása most decemberben esedékes, a mai napon. Térkép segíti felfedezni a megújult park mini rejtélyeit és számos bronzfigura is díszíti Miskolc turisztikai és kulturális értékeit. A többi közt megtaláljuk Mancsot, a miskolciak életmentő kutyáját, a csónakázótóhoz évtizedek óta kötődő hattyúkat, vagy éppen az avasi kilátó és a diósgyűri vár miniatűrmását. Interaktív táblákat is kihelyeztek, hogy játékosan tájékoztassák a látogatókat.
a kivitelezés mellett a marketing feladatokkal és a lezáró adminisztrációs munkákkal is elkészültek. Több mint 1 milliárd forintból újult meg a tapolcai őspark. Ennek a kivitelezése ugyebár nyáron zárult le, június 30-án. Volt benne egy csúszás, hiszen az eredeti befejezése a teridő az március 23. napja lett volna, de így is időben elkészült. Már az is látható, hogy a pavilonokban több pavilont is, pontosan 3-at, hogyha jól tudom, még is frissek az információim, azokat már ki is bérelték. Ezen túlmenően több útszakaszt is megújítottunk. A projekt zárón elhangzott az is, hogy rendbe tették a Miskolc-tapolcai, az Iglói utat és a Csabai út egy szakaszát. Ha az időjárás engedi, akkor december végére elkészülhet a Miskolc-tapolcát Görömbölyel összekötő útszakasz is. Miskolc is csatlakozott a Budapest 150 rendezvény sorozathoz, másfél évszázaddal ezelőtt november 17-én Budapest és Óbuda egyesítésével jött létre a főváros. Az egyesítésről Szemere Bertalan miniszter adta ki a rendeletet 1849-ben. Ugyanaz egyesítés 24 évvel később valósult meg, Szemerét a főváros egyik atyának lehet nevezni. Az államférfi 1000 szállal kötődik Miskolchoz is. Pénteken Budapest főpolgármestere Karácsony Gergely látogatott Miskolcra, hogy rendhagyó Szemere emléknapon vegyen részt Verespál polgármesterrel. A Városháza közgyűlési termében találkoztak budapestiek és miskolciak. Rendhagyó Szemere emléknapot tartottak. A főváros 150 évvel ezelőtt Buda, Pest és Óbuda egyesítésével jött létre. Ezt az évfordulót ünnepli Budapest, amihez Miskolc is csatlakozott, annak apropóján, hogy Szemere Bertalan adott ki miniszterelnökként rendeletet Budapest létrehozásáról. Ebben az értelemben pedig azt hiszem bátran tekinthetjük őt Budapest egyik atyának. És hogy nekünk, miskolciaknak mit jelent Szemere Bertalan, neki mit jelentett a mi szeretett városunk, Miskolc? Elég annyit mondok, hogy nevét ma is iskolák, utcák, terek viselik a városban, és ő maga rendelkezett úgy, hogy a budapesti és a forradalom leverés után miatti kényszerű számüzetés évei után végakarata szerint itt szeretett Miskolcán helyezzék végső nyugalomba. Az emléknap alkalmából Kunhalmi Ágnes, az MSZP társelnöke és Karácsony Gergely Budapest főpolgármestere is Miskolcra látogatott. Bár Szemere Bertalan nem kerül be a mártíromság koszorúja alá, akár Batthyány Lajos nem vált eszményképé, mint Széchenyi vagy Kossuth, sem a bölcsesség jelképévé, mint Deák vagy Ötvös, de életműve alapján igenis a legnagyobbak között a helye. És dolga van ebben annak a két városnak, amelyhez az életmű szorosan kapcsolódik, Miskolcnak és Budapestnek. A két polgármester ünnepi beszéde után a 200 éves Miskolci Nemzeti Színház igazgatója, Béres Attila köszöntötte az ünneplőket, majd Vámosi Katalin művészettörténészt és Kapusi Krisztián történész tartott előadást. Megtartotta alakuló bizottsági ülését a helyi választási bizottság, amely 3 rendes és 2 póttagból áll. Ignác Dávid jegyző, a helyi választási iroda vezetője elmondta, hogy törvény szerint november 30-áig kell meghatározni az egyéni választókerületek beosztásait és határait. Miskolcon, mivel a lakosság szám változott, egyel kevesebb lesz az egyéni választókörzetek száma, és a kompenzációs listáról is egyel kevesebb képviselő kerülhet be a közgyűlésbe. Így jövőre a választások után 2-vel kevesebb önkormányzati képviselő lesz. Először üléseztek szerdán a Városházán a helyi választási bizottság tagjai. A helyi választási bizottság Miskolc tekintetében ugye 3 rendes tagból és 2 póttagból áll. Ezeket a közgyűlés maga választotta meg egyébként, és ugye az alakülés zajlik most éppen, ahol elnököt, elnök helyettest választanak, elfogadják a saját ügyrendjüket. A választási eljárásról szóló törvény alapján november 30-áig kell kötelezően meghatározni az egyéni választókerületek beosztásait és határait. Ezt alapvetően a helyi választási bizottság véleményezi, és ezt követően a helyi választási iroda vezetője, azaz a jegyző az, aki kihirdeti ezt. Miskolc tekintetében, miután a lakosság szám változott, emiatt ugye egyel kevesebb lesz az egyéni választókörzeteknek a száma, továbbá hozzá kell azt is tenni egyébként, hogy a kompenzációs listáról is egyel kevesebb képviselő kerülhet be a közgyűlés tagjai közé. Ami azt jelenti, hogy a 2024-es választás után a közgyűlésben 2-vel kevesebb lesz az önkormányzati képviselők száma.
A jegyző elmondta azt is, hogy a választási eljárás során részletesen szabályozva vannak azok az elemek, amelyeket be kell tartani az egyéni választókerületi határok megállapításánál, és ennek megfelelően alakították ki az egyéni választókerületeket, de a miskolciak véleményét is figyelembe vették. Ignác Dávid arról is beszélt, hogy az a 129 szavazókör, amit az országgyűlési választásoknál alakítottak ki, az változatlanul marad. November 29-e a Kamara napja. Csaknem 30 évvel ezelőtt ezen a napon alakult meg a Borsod megyei Kereskedelmi és Iparkamara. Az alkalomból az érdekképviseleti szervezet 66. alkalommal tartott küldött gyűlést. Az eseményen elismerték a megye kiemelkedő gazdasági társaságait és vállalkozóit, köztük a Miskolc Holdingot is. Emellett koszorúzással emlékeztek a kamara életét meghatározó személyekre. Hagyományosan koszorúzással kezdődött a kamara napja. Az érdekképviseleti szervezet életében meghatározó személyekre emlékeztek. Reggel a szentpéteri kapui temetőben Lapis Imre, néhai kamarai alelnök sírján elrúgták le kegyeletüket. Ezt követően Szentpáli István, volt miskolci polgármester, a kamara egykori titkára sírjánál emlékeztek. Később a kamara egykori épületénél, majd a mostani épületénél helyeztek el koszorúkat. Bejelentem, hogy 2023-ban a gazdaság szolgálatai kitüntetést kapják. A koszorúzások után a kamara napján megtartotta a BOKIK 66. küldött gyűlését. Az alkalomból minden évben elismerik a megyek kiemelkedő vállalkozóit, gazdasági társaságait. Idén a Miskolc Holding is a kitüntetettek között szerepelt. Gazdasági szolgálatáért kapott elismerést, amit a cég gazdaságfejlesztési igazgatója Juhász Nagy Judit vett át. Számomra ez egy nagyon nagy elismerés, és nem csak számomra, én azt gondolom, hogy itt a kollégák, illetve az egész Miskolc Holding számára is, hogy a mi munkánkat elismerte a kamara. Személy szerint én örülök annak, hogy még annak idején a pályám kezdetén mind a két miskolci zöldmezősipari park megalapításában részt vehettem, most azon dolgozhattunk a kollégákkal, hogy ezeket betelepítsük. A Borsod megyei Kereskedelmi és Iparkamara 1994-ben ezen a napon alakult meg. Fő feladata a gazdaság általános érdekeinek érvényesítése, a gazdaságfejlesztésben és a gazdaságszervezésben való szerepvállalás. Évfordulójukat minden évben megünneplik. Azért is fontos ünnep ez a kamarai ünnep, lényegében a születésnapunk, hogy emlékezzünk a elődeinkre. Nagyon sok minden történt az elmúlt 143 évben. Vállalkozások működtek, kereskedők, iparosok működtek, közért tettek, fantasztikus dokumentumok vannak, és hát nyilván ez jó példa számunkra is. Nehéz időket élünk, de igyekszünk megfelelni annak a kihívásnak, amit a kamarával szemben a cégek támasztanak. A 66. küldött gyűlésen több mint 120 vállalkozás képviselői vettek részt, akik szorosan együttműködnek a kamarával. A havazással és a hideg beköszöntével a gumiszervizeket is megrohamozták az autósok, sokan hagyták az utolsó pillanatra a nyári gumik cseréjét. Az egyik miskolci gumiszervizben megállás nélkül cserélték az abroncsokat, ebben az időszakban naponta 100 autó is megfordul náluk. A szakemberek szerint tartós 7 fok alatti hőmérséklet esetén időszerű átállni téli gumira, aminek jobb a tapadása a hidegebb havas időben. Sűrűn esett a hó délelőtt Miskolcon. A téli idő sok autóst késztetett arra, hogy végre lecserélje nyári gumiját. Ennél a miskolci gumiszervíznél egymást váltották a kocsi tulajdonosok. Sokan hagyták az utolsó pillanatra a téli gumik felrakását. Amikor ennek a szezonja van, akkor időpontra szoktam menni. Most viszont ugye eljöttem ide ebbe a gumiszervízbe. Itt nagyjából egy 10 perce ülök, és már az enyém úgy látom, hogy lassan kész is van. Gyorsan dolgoznak a fiúk, egy nap alatt több mint 100 autó fordul meg náluk. Ebben az időszakban a 10-szeresére növekedik a forgalom a tulajdonos szerint, ugyanis jellemzően későn kapnak észbe az emberek, ha gumicseréről van szó. Minden évben ez szokott megismétlődni, hogy vannak előrelátó emberek, akik már felkeresnek októberben, november elején, de a legtöbb ember az utolsó percre hagyja, mindig reménykedik, hogy elmarad a tél. A szakemberek szerint tartósabb 7 fok alatti hőmérsékletnél érdemes lecserélni a nyárit téli gumira, ugyanis a hideg havas időben sokkal jobb a tapadása, így biztonságosabb a vezetés is. Na,
guminak nem csak a mintázata téli, hanem magának a guminak az összetétele is teljesen másabb volumenű, másabb szerkezetű, és hát ugye a csúszós útviszonyokat a megállás ugye sokkal jobban segíti egy ilyen téli gumi. A következő napokban Miskolcon és környékén a csütörtökihez hasonló télies időjárás várható, ami befolyásolhatja az útviszonyokat. Az előrejelzések szerint pénteken ónos eső várható, szombaton pedig havas esőre kell számítani. A hideg idő beköszöntével a rendőrség és a szociális intézmények is fokozottan figyelnek a hajléktalanokra. A Vöröskereszt Miskolci Hajléktalanokat Gondozó Központja csaknem teltházzal üzemel. A lakosságot arra kérik, senki ne menjen el sérült, ittas, maga tehetetlenül fekvő vagy hiányos öltözetben lévő embertársa mellett. Tegyenek bejelentést a 112-es segélyhívó számon. Tévét néznek a nappali melegedőben a Vöröskereszt Hajléktalanokat Gondozó Központjában. A hideg idő beköszöntével egyre többen érkeznek és veszik igénybe a szolgáltatásokat. Jelenleg 85%-os kihasználtsággal üzemelnek. Újra működik a lábadozó is, ahol 18 olyan embert tudnak fogadni, aki vagy kórházból került ki, vagy valamilyen egészségügyi problémája van. A megyében egyedül itt tudnak ellátni kerekesszékes hajléktalanokat. Azt látjuk az utóbbi időben, hogy jó pára már a közterületen vannak, és ugye mivel elhelyezést nem tudnak intézmények biztosítani, ezért ott is maradnának, viszont a mi intézményünk olyan, hogy a felmerülő szükségletre igyekszik minél hamarabb reagálni, úgyhogy logisztikával, szolgáltatások áthelyezésével megoldottuk azt, hogy tudjuk fogadni a hajléktalan embereket, legalább, vagy a kerekesszékes hajléktalan embereket legalább a krízis időszakban, és lábadozós ellátásba fognak majd részesülni az intézménybe, ami azt jelenti, hogy háromszor étkezést kapnak, 24 órás ápoló-gondozói felügyeletet, valamint vitaminokat, gyógyszereket, tehát minden, ami szükséges. Itt már a karácsonyra készülnek, igyekeznek egy kis ünnepi hangulatot csempészni a mindennapokba. Idén is lesz Szenteste előtt ünnepség, és csomagot is kapnak a rászorulók. Ha az utcán közlekedünk, akkor figyeljünk embertársainkra, erre kér mindenkit a rendőrség. A téli időjárás miatt ugyanis a hajléktalanokat a fagyhalál vagy a fagyási sérülés veszélye fenyegeti. Ilyenkor azért, hogyha valaki azért egy-egy padon elfekszik, vagy régebb óta ott ül, vegyük azt a emberi kis érzést, hogy megkérdezzük tőle, hogy nincs-e problémája, valóban tud-e kommunikálni, és ha úgy látjuk, hogy azért egészségügyi probléma lehet, akkor értesítsük a 112-t, és a hatóságok, akár rendőrség, akár a mentőszolgálat természetesen azonnal intézkedünk. Az ügyeletes a helyszínre rendőrjárőrt küld, aki megteszi a szükséges intézkedéseket. Egészségügyi probléma esetén mentőt hív, vagy a hajléktalan szállóra kíséri a fedél nélkül élőt. Ha a fák mesélni tudnának, idő utazása népkertben címmel írt újabb kötetet Reinmann Zoltán. A Szemelvények Miskolc város történelméből című blog szerkesztője több könyvet is írt már a városról. Most a népkerti vigadó tulajdonosának, Barkóc Istvánnak a felkérésére kezdett kutatómunkába, és gyűjtött össze érdekes történeteket a népkert és a vigadó múltjából. A könyvet csütörtökön délután a vigadóban mutatták be. Könyvben mutató a népkerti vigadóban, Reinmann Zoltán legújabb munkáját épp az ikonikus épület és az annak szomszédságában elterülő népkert ihlette. A város történetét, legendáit bemutató Szemelvények Miskolc város történelméből című blog szerkesztője fél évvel ezelőtt kezdett kutató munkába, hogy elkészülhessen a kiadvány. A polgári kort mutatja be tulajdonképpen ez a kiadvány, ugye a népkertnek jó részt a története ehhez kötődik. Nagyon szeretem a Szent Jobb Miskolci látogatását, az országzászló, úgymond létrejöttét, illetve hát a Barkóczi úr kedvence is például a Sziszi szobornak a legendája, a szerelmesek szobrának a legendája. A könyv ugyanis a vigadó tulajdonosának, Barkóczi Istvánnak felkérésére készült el. Amikor az egyik alkalommal megemlítette többek közt a egyik írásában népkertet, akkor felhívtam és megkértem, hogy mivel én meg a népkerthez kötődöm, és a vigadó az egyik gyerekkori álmom itt van, megkértem, hogy gondolja át, hogy nem tudna egy teljes kis könyvet készíteni erről az egészről, hogy megmaradjon az utókornak, akik még nem tudják, hogy mi volt ez a népkert.
Az olvasók olyan történeteket, érdekességeket ismerhetnek meg a Népkert és a Vigadó történelméből, amit eddig nem lehetett sehol olvasni. Reimann Zoltán új könyve hamarosan a könyvesboltokban is kapható lesz. Helyre állítják 25 millió forintból a mindszenti Kálvária stációit, és közöttük utakat is építenek. A kőfaragó kivitelező már elkezdte bontani az állomásokat. A stáció köveit beszámozzák, restaurátor műhelybe szállítják, a vasrácsokat pótolják, az alapozást megerősítik, felépítik a hiányzó két stációt, és a Golgota csoport köveit is felújítják. A kápolna rendbetétele a későbbi tervek között szerepel. A munkákkal várhatóan jövő nyár végére készülnek el. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. A mindszenti Kálvária stációinak bontása előtt közösen imádkoztak a hívek, a kivitelező és a Vörös Marti általános iskola diákjai a Kálvária kápolnánál a munkák sikeres kivitelezéséért. Juhász Ferenc, a mindszenti plébánia plébánosa beszélt a Kálvária történetéről, és elmondta, hogy a 19. század végén elődei vásárolták meg a területet, és építettek rá 7 stációt. Az évek, az időjárás nem kedveztek az állomásoknak, és egy építkezés miatt 2 korábban már elbontottak, szükségessé vált a felújításuk és pótlásuk. Nem tűrhetett tovább halasztást ez a munka, hiszen kilazultak már a stáció kövei, a vasrácsok, amelyek védték az ábrázolás, Krisztus szenvedésének ábrázolását, azok elkorodáltak, elvitték őket, kilopták, és hát ez pedig egy olyan szakrális hely, ami mindig, mindenkor emberétől igényli azt, hogy tartsa rendben. A Kálvária témája Jézus kínszenvedése. A stációk a szenvedés történetének egyes jeleneteit mutatják be. Szerda délelőtt a bontási munkák elkezdődtek. A köveket majd beszámozzák, és úgy viszik el a műterembe megmunkálásra. Közben pedig előkészítik az alapokat, hogy mire visszaérkeznek a kövek, kellően stabilak legyenek. A mai nap megkezdenénk az 5 darab stációnak az elbontását. Ezt reményeink szerint 3 napra terveznénk, ami nagyon sokban fog függni attól, hogy ez a hó, ami most itt leesett, mennyire csúszós és mennyire fogja engedni, hogy mind az 5-öt megközelítsük. A beruházás egy olyan miskolci család jóvoltából készül, aki évek óta már Budapesten él, de számos szállal kötődik a városhoz, és fontosnak tartja a szakrális terület rendbetételét. Az építési munkákba is bekapcsolódnak. Azért tartottuk fontosnak a beruházást, mert egy ilyen építőipari várakozásunk van Budapesten, amit a Jóisten kegyelméből viszonylag jól ment az elmúlt években, és ezért úgy gondoljuk, ennyivel tartozunk itt a szülővárosunknak, itt nem messze. Nem messze laktunk a Kálváriától, és ezért szeretnénk ezt felújítani, itt szánkóztunk gyerekkorunkban, úgyhogy szerettük ezt, és úgy gondoljuk, ennyivel tartozunk az egyháznak, hogy akkor ezt felújítsuk szépen. A stációk felújítása, az összekötő utak építése előre láthatólag 25 millió forintba fog kerülni, de a tervek között szerepel a Golgota és a kápolna felújítása is. Önök a Krónikát, a Miskolc Televízió heti hírösszefoglalóját látták. Munkatársaim nevében is köszönöm egész heti megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!